Elnézést, uram. Igen? Nem tudom ezt a telefont kezelni. Adták nekem, aztán be tudná állítani nekem? Ja, persze. Idős vagyok, aztán... Jó, várja. Pont hívják fel, vehetem? Ki hív? Orbán Viktor. Ó, persze, amúgy se. Hello? Na. Tessék. Mi az, hogy nagyobb lesz? A kurva! Anyád! A telefonom maga idióta! Elnézést. Az semmi baja nincs. Geci. A kurva élet. Semmi baja nincsen. Látja? Minden oké vele. Látja? Minden Nem látom. Maga nem normális. Mit tesz a telefonommal? De ennek miért nincs semmi baja? Adja már vissza a telefonomat. Nem. Ezt meg is kell találni. Hova fogd meg? Jó. Visszaadnák kérem a telefonomat? Persze. Bocsánat. Sokkal jobb. Elnézést, uram, betört. A kurva anyja. De. Jaj, ups, véletlen volt, elnézést. Jaj, bassza meg. De én ügyetlen vagyok. Csinál nekem egy képet az Hoppá, unokáimmal. bazd meg, lejött. Nem eteljünk. Hova esett? Nincs különös a kis ködmön. Valahova ide esett. Füvezel? Aha. Jó anyag. Remélem nincs kint a seggem. Ó, de jó. Ups. Mindegy. Jó, szarom le. Adja vissza. Geci. Azt remélem látja. Tökéletes. De Várja, csak fel akarom hívni az unokámat. ja, hát... Működik, uram? Fel tudnál venni nekem? Ja, persze. Már is. Nem elég nagy a hangerő. Hello? Ja, igen, itt van egy idős bácsi, igen. Tessék. Ez nem a nagyapja, idős bács. Tessék. Várjam, alig értem, bocsánat. Tessék. Uram, valami baj van a telefonjával. Itt volt valahol az előbb a szilánkja, megvan. Így megvan. Jaj, egy busz. Szép szilánk. Ez a szétszednem, vezet mindjárt kettőt terem kézzel. Úgy gyere lejjebb. Szerintem nem működik a telefonja, uram. Biztosan. Nem hiszem, hogy migránsok vagyunk. Akkor igen. Mindjárt hívja a rendőröket. Megtalálnak ezzel. Úgyhogy tudok segíteni. Na, adja vissza. Ja, jó, tessék. Jaj, bassza meg. Nem tudok lehajolni. Jaj, bassza meg, elnézést. Jaj. Azt mondta, nem tud lehajolni. Fasz hazudik. Hol tűnt a hátulja? Ja, itt van nálam. Nyugodjon meg. Megvan. Várjon. Jó, várok. Rendben van. Tárcsázom, 911. 911-et miért tárcsázza? Nice. Ezek a mai telefonok. Uram, elejtett a telefonját. Igen. Uram, elejtett a kurva telefonját. Rakja vissza kérem nekem a hátulját. Ja, jó, már is. Jaj, bassza meg. Pont nem látszik. Nem is törik, bazd meg. Uram, összetört a telefonja. Nem hiszem. Biztos? Nem hiszem el. Nem hiszi el? Az engem már kiszolgált nem tudom hány évig. Ezzel nem áll meg. Hoppá, ott van egy kis horzolás, ugye rendben. Nem. Jó.
Kölkönyök ilyenek rendőröket, bazd meg. De szép az ég, nem gondolja? Nem csinálna egy fentről egy képet? Tetszett? Ami dob már fel magasra. Nem merem, bazokat fölköttenek. Hoppá! Gyerünk! Mindjárt jobb az. Szerintem hívják. Ja? Fog. Csörög. Hello? Nap. Nap. Szerintem ez még jó, hogy pattints vissza. Ez mint új korában. Tényleg. Kecik. Gyerünk. Dob fel, és akkor szétjön. Nem akarom hangosan, mert már ugatnak a kutyák. Azt érdekel. Jó, bocs. Hopp, azért még egy kis kiesett. Ezeket eltesszük, nem szemetelünk. Baszd hozzá valamihez. Gyerünk, küld meg. Küld meg így. Semmi baja, az. A Panasonic. Látja, jó telefont vettem. Igen. Látja, milyen jó telefont vett. Meg mindig fel tudom hívni az unokámat. Hát azt már nem. Jó, nem vágtam el magam. De szerintem ez még üveg. Ja, az csak hiszem, hogy ne. Szerintem nem üveg, csak Nem akarom, mert végén elvágom magam a faszba. faszt érdekli. Ja, bocs. Megvan. Látja? Tetszik? Amúgy ez már okos telefon így. Hát jó. Nem merem kitépni, a végén megbasz a 220. Ja, nincs benne semmi. Ups, véletlen volt, uram, bocsánat. Én hogy fogom felvenni? Anyád. Nézzük meg a komponenseit. Már kijebb nyitom önnek. Látom, hogy vak. Igen, ki tudná tisztítani nekem? Persze, Nagyon koszos már. persze már is. Kölyredbe elnézést, csak kúra ragaszos. Vagy sok volt a portom. Mit nézett ön ezen a telefonon? Ismeretterjesztő videókat. Ja, igen, hogy kell szaporodni. A lovakkal. What? Ezen a telefonon? Aha. Ez komoly. Előbb baszom szét a kezelet, mint a Ja, úgy telefon. igen. Látja, uram, milyen szép? Geci meggörbült. Látja, uram, milyen szép? Aha. Eladjam önnek, kéri? Aha. Nem kapja. Meg fogom érinteni. Ideje van. Várjál. Várjál, uram, megjavítom, esküszöm. Itt el ez a kavics megint. Jöjjön ide, megmutatom a csodát. Látszódik? Aha. Várjál, megfordulok. Mondjuk így. Ez meg. De. Úgy szét van esve. Tökéletes. Maga is ez. szét van esve. Nem akarod leúgyozni? Mit? Azt is megmutatjuk. Szét volt baszni a kezed. Nem. Nem! Azért folyik valami. Bazd meg. Kérj meg a telefonját? Adja. Tessék. Küldök egy e-mailt az unokámnak. Sok sikert. Elküldte. Mi a fasz? Akkor nem baszom szét elég. Na igen, látja? Jó telefont vettem. Jaj, akarom mondani, nem is azt, hogy nem baszom szét eléggé, nem is akartam egyébként. És egy jó kezel, nem vágtam el. Mi a fasz? Kár. Jön vissza a busz. Mit gondolhatnak amúgy? Szelet szerinted tör? Persze.
basz meg. Dob be ide, és akkor meg kell keresnünk. Nem fogom bedobni. Ezért dobd ide a lábomra? Várj, így. Várjál, csak követ. Oda lerúgtál. Mivel? Nem tudom. Várjál, az jön az autó. Hol vannak a darabjai? Úgy megvannak. Menjünk arra, amúgy. Azt hiszem ennyi darabja volt. Talán. Maybe. Ide jöjjünk tovább. Okay. És mit csinál? Nem tudom. Hol van? Hova esett? Hol? Hello? Hello? Na? Nem tudom hova esett. Fogalmam sincs hova esett. Hol kell lenni? Hello! Sziasztok! Ezek buzik voltak? Nem, ezek izék volt, a bencék. Ja! Csak szerintem nézzük, hogy ki vagyok, vagy nem tudom. Én nem láttam. Az meg leesett. Azt hittem ézék. Valami random Nem. csövesek. Nem láttam őket. Azt hittem elrabónak. Hát én is először azt hittem. Jó, azon nem lett volna gond. Uram, szerintem eldöltöm a telefonját. Faszom, most elrontották a videót. Nem tudjuk főmax. Tudom, összevágom majd. Amúgy. Akkor seggemet vág ki. Kérjék gombot? Aha, Tessék. adj Tessék. Tudom, még egy darab. köszönöm. Mit csinált? Az még érintőképernyős. Tessék. Köszönöm. Szívesen. Nincs rajta kijelző. Tessék. Ez a kész széttépe, mennyire fasza vagyok. Hova tűnt a kijelző amúgy? Ups. Hova tűnt? Nincs meg. Szar vele? Itt van az egyik darabja. A fehér az amúgy. Csak hol a többi, ez azt Nem, nincs. Hogy várjál? Nem, nincs benne. Hol eltűnt? Kérjék egy ötös. Aha. Ezt megtartom. Hova tűnt? Eltűnt a kijelző. Na, a darabjait. Outro. Hát ebből nem lesz unokázás. Ez elég nagyobb baja? Aha. Nem. És megyek hozzá. És háromszor nagyobb lett a telefonom. Főfele biztos. Pedig már is hagytunk belőle mindent. Van még valami? Mennyi dolog van még a zsebedben. Még egy üvegszínek. Még azt is elraktad. Aha, nem szemetelünk. Nem szemetel, nem Na hát... szemetel. Basszuk be az újra hasznosító. Mégis újra lehetne. Amúgy? Na, uram, sajnálom. Köszönöm, hogy megjavította nekem. Ja, hogy így érted, hogy megjavítani? Igen. A picsába. Akkor igazán nincs mit. Köszönöm, és tényleg a segítségét. És Szívesen. Isten fizesse meg. Viszlát. De a telefont az visszaadhatná. A kurva anyját.